Sziasztok! Én Citram lennék a Titán Life-ra, és ez egy bemutató videó lesz. Ugye itt van velem Thomas. Sziasztok! Na, akkor kicsit beszéljünk a HUD-ról, a radarról, meg a mappolásokról. Na, hát ugye Thomasnak a véleményét kikérjük. Mi a véleményed a radarról? Van köztük Dream Life-os, meg CMT-s. A mappolás az Endless Life-os, a sebességmérő óra, az bárhonnan le lehet tölteni. Ugye itt található a déli, ugye a login panel az Budapest Life-os, Nézzük meg a busz, várjál. kocsi ez nem tudom, hogy milyen, de Hungary Life-os. akkor az. Ugye itt található a déli, És ez csak egy ilyen figyeld a busz icike-picike. oldalát. Milyen? Ugye az Endless alapján Life. piszik. Figyeld a busznak az oldalát, mi van ráírva. Mindjárt megnézem. Na. Rendszám. Picit égő? Hát na. Ez az élet. Na. Nézzük Ugye meg ezt a Suzuki Test GTA Inside-ról le van töltve. Úgy látom, be is van indítva, elvinni a Itt számolig egy most. nonos. Jó, hagyjad, mibe? Az inventory az alap zérós. Így van, ugye akkor azért akkor picit beszéljünk már egy jobb oldaláról. Na hát ugye ez a szerver, a Voyager szervernek volt a régi változat, tehát ugye az volt a régi neve. Ugye itt található a VH, ez a jó kis, milyen fájnos, tehát ez a jó kis fáj, nem TS kis dolog, tehát ez a, hát ez az, tehát ezt nem lehet eltitkolni. Hát az alap ugye interior, ugye az alap lány, ugye az zero módos munka. Várjál, felvételi. ez az interior picit el lett editelve, én úgy veszem észre. Hát, szerintem csak fényesebb lett. Nem Igen, az tovább. alap Jesse Smith és alapmunkák. Így van. Hibá csomagszállító, taxi és kocsira busz. kérek egy fixet. Na én akkor el is vállalom szerintem a buszos munkát. Igen, Joss System az is alap zérós. Így van, szájba. És ugye tehát ugye a scoreboard az egy kis Dream, ugye paintelve. Hát ugye ez a sorozat, amíg ugye vezetek, arról fog szólni, hogy tehát bemutatjuk a szervereket, az IP minden lesz, elmondjuk a véleményünket, így van, elmondjuk a véleményünket, és kinek hogy tetszik ez a szerver. És feljöttök, megnézitek, ez csak a mi véleményünk, tehát ezt senki ne vegye sértésnek, főleg a szerverben lévő emberek. Hoppá, CMT vagy Dream? Ez nem CMTS, ez nem is tudom milyen, de ezt már láttam elég sok helyen. Dreamen volt hasonló. Igen, ez Dreames, tehát ugye ez az alap minden, szó szerint Dreames. Akkor a déli benzinkút már meg lett beszélve, akkor ugye a buszokat megnézzük, ugye It's FPS drop. Hát, én arról mondok, bocsánat, hogy beszólok, tehát én erről a szarról már csak annyit mondok, hogy full copyright, de ez a mi véleményünk, tehát én ezzel nem tudok mit tenni. Ez a vezérfejlesztők is megmondta, hogy ebben van egy kicsike, icike-picike copy, de azért elég nagy. Tehát ugye itt található a busz, az alap taxi, hát a vegyes bolt ugye az alap. Nézzük meg, hogy miket lehet vásárolni, és át van textúrázó. Hát ugye az alap. Ugye itt van a kajás, ugye az alapdolgok és ugye az alkohol. Hát a húd az viszont nem tudjuk, hogy honnan van. Tehát azt nem tudom, hogy honnan van, de az se eredeti. Ezt hiszem már én mondom.
Gratulálok. Ülj be. Jó, Thomas. Jöjj be. Tehát, megnézünk pár dolgot. Tehát mondom, hogy ez a szervei full copyright. Egy próbát megér. Nézzük meg a rendőrséget szerintem. Oké. Tehát, ez talán a... nem is tudom mi. Na mindegy, tehát arra akartam kiukadni, az, hogy... így van, egy próbát megér, de többet nem. Ez egy full copyrightos... nem is tudok már mit mondani rá, tehát ez egy full kocsi. Jó kis CMT-es, nem CMT-es, bocsánat, Hungry Life. Így van, tehát ebben a szerverben minden van. Tehát az IP, a TS le lesz írva a leírásban. Tehát, hogyha tetszett a videó, like, iratkozzatok fel. Én Citron voltam, itt volt velem Thomas. Sziasztok! Sziasztok.